Városunk képviselő testülete megkezdte munkáját az október 27-i megalakulása után. Rövid időn belül kialakításra kerültek a bizottságok, melyekből egy összevonás eredményeként a következő 5 évben 3 fog majd működni. Az Egészségügyi, Szociális és Foglalkoztatási Bizottság mellett a Humán Bizottság, valamint az eddig 2 különböző bizottságban működő pénzügyi, fejlesztési, vagyongazdálkodási, valamint közbiztonsági témákat felülelő bizottságokban kerülnek előkészítésre a javaslatok. Az Egészségügyi és Szociális Bizottság dr. Balázs Fülöp Ferenc elnökletével, Probst Zsolt és dr. Heckmanné Balázs Mária részvételével működik majd. A Pénzügyi Fejlesztési Közbiztonsági Bizottság tagjai Sandi József és Karsai Gergely, míg elnöke Gólics Ildikó. Az oktatásért, művelődésért és sportért felelős Humán Bizottság elnöki feladatait dr. Heckmanné Balázs Mária látja el, képviselő tagjainak Gólics Ildikó és Lippai Csaba képviselők kerültek megválasztásra. Mindenkit nagyon szeretettel köszöntök a Humán képviselőtestületének nyílt ülésén, ami hát csak néhány nappal az alakuló ülés után kerül sorra. Azért van ez így, mert szeretnék a munkát minél hamarabb elkezdeni, tehát a bizottságokat felállítani. Először kell módosítanunk az SMS-ünket, és utána, amikor ez rendesen hatályba lépett, akkor tudjuk megalakítani a módosítás alapján a bizottságokat. Többek között erre fog a mai napon sor kerülni. Megállapodom azt, hogy minden képviselő elfogadta a meghívásomat, és itt van, határozott képesek vagyunk. A vendégeinknek is köszöntjük a szeretettel intézményvezetőket, civil egyesületeknek a vezetőit és minden kedves elcsi polgár. Az október 30-ai, a november 17-ei és a november 25-ei testületi üléseken számos kérdésben születtek döntések, többek között arról, hogy közútjaink kátyúzására mintegy 1,5 millió forintot biztosít a város. Megtárgyalásra került az előző polgármester Szabó Tamás végkielégítési ügye is, valamint annak érdekében, hogy az önkormányzat feladatait el tudja látni és finanszírozni tudja, a MOL NRT gazdasági vezetőjét is megkereste a testület, melyben arra kérte, hogy a túlfizetésként keletkezett 83 millió forintot az önkormányzatnak ne kelljen visszautalni, mert az önkormányzat likviditását veszélyeztetné. A város elvetette a családi napközi létesítésének gondolatát, viszont támogatta egy városgazdálkodási Kft. Létrehozását. A testületi ülésen született döntések értelmében nem változik majd a helyi adók mértéke, és a temetkezési díjakban sem lesz változás. Gyors határozatok születtek továbbá az évvégi Mikulás és adventi, valamint a városi karácsony rendezvényeinek megszervezéséről is.